szar ez? Azt hiszem, egy kicsit berúgtam. Nesze neked, Niki. Oda vagy fiatalon. Jaj, Zoli, ne tekáld már szegény. Jól van, na. De megmondtam én ugye, hogy senki nem marad józanba? Ja, mint tegnap is, most is. Pedig ma is lett volna ünneplésre. Igen? Gyerekek, az asszony terhes. Mi? Ne szopass! Jól van, főnök, szép volt, gratulálok. Kösz is, kacok, ez jól esik. Na erre iszunk jövő héten, abban biztos lehetsz. Engem se felejtsetek ki, jó? Majd szerzünk sofőrt, hogy ne a tesznek kelljen már megint vezetni. Megbeszéltük. Biztosan lehet erre menni Győr felé? Persze, hogy ez, Zoli. Hát már nem vágod ezt az utat? Hát ennyi pia után nem igen, tesó. Erre most letépünk, nekünk jó, másnak meg behajtani. Vigyázz! Foglalja a helyet. Meggyőző önéletrajz. Már alkalmaznám is, ha a szállítmányozót keresnék. De mint tudja, mi kisegítő eladót keresünk. Mi ez a hirtelen más munkaorientálódás? Családok közelében szeretnék elhelyezkedni. Az elmúlt 2 évben távol voltam tőlük, és ritkán láttam őket. Világos. Mivel külföldi referenciák nem áll módodban leellenőrizni, ezért a korábbi belföldi munkáltatóival kapcsolatba lépés után fogjuk eldönteni, hogy ön a megfelelő személy a pozíció. Akkor kezdjük is a formális kérdésekkel. Hogy mire emlékszem a balesetből? Nem sok mindenre. 2 hatalmas fénycsóvát láttam sikítások közepette. Nem is szeretnék róla beszélni. A börtönben töltött idő végül is hamar eltelt. 2 évet ültem. A bőriben a legrosszabb nem a szexuális molesztálás volt, hanem az egyedüllét. Szóval saját magammal kellett szembenéznem. A rémálmokkal, a bűntudattal. Szóval magaratok old a történések miatt? Ki más, Tatyám? De hiszen nem te voltál a hibás. A kamionsofőr volt a hibás, nem tartotta be a szabályokat. Ha ezzel akar vigasztalni, ez akkor sem változtat azon a tényen, hogy aznap hajnalban ittam, és este volánhoz ültem, és ez nem hozza vissza a barátaimat, Atyám. Még Isten sem tud ezen a tényen változtatni. Vagy igen? Hagyja el a gonosz az ő utát, és a bűnös férfi gondolatait. És térjen az Úrhoz, és könyörüljön rajta, mert az Úr bővelkedik a megbocsátásban. Attila, mikor először tértél be Isten házába, és gyóntál, a hangodban bűnbocsátot fedeztem fel. Istent kerested. De most már nem tudom, mit keresel. Ha válaszokat keresel, azt én nem tudok adni. Azt csak is Isten tud adni. Én tanácsot és támaszt tudok nyújtani. De az ösvényt, azt neked kell megjárnod. Megtöltesz még egy? Az még jó. Hajsz másnak is, mert nem vagy egy irigy geci. Nem a szarban voltál volna múciba fogsz. A lényeg, hogy egy igazi férfi nem rinyál. Nem rinyál barátocskám. Érted? Ezt tartom. Mennyi idős vagy? 17. Ennyi idős már te voltam pénzelőtte. Tudtam, mire tapadjuk a nőt. Dolgoztam, de már volt egy e-mail sem. Nem szoroztuk érted, jól éreztetek. Ezzel mit tudtok a munkáról?
Szóval rendesen? Olyan praktikus, aztán többen hiszen véget alatt, jó? Gyerünk. Ez mit csinál? Haver, nincs itt benne dohányzás. Ha dohányozni akarsz, menjél ki. Az eszem megáll. Úgy csinál, mint aki jó. Jó reggelt kívánok! Nagy Attila vagyok. 2 hete jelentkeztem önöknél állásra, és az ügyben... Igen, tudom, csak sikeres pályázat esetén értesítenek, de... Nem. Jó, köszönöm. Aha, vágom, aha. Jó van akkor. Jó van, köszi! Aha, akkor anyád. Én ezt mind értem, kezit csókolom. De ennek már 2 hónapja. Tudja mit? Bassza meg! Ne szoppass! Aj! Jól van, főnök, szép volt, gratulálok. Ma elrészünk jövő héten, abban biztos. Rájöttél? Zárva vagyunk egyik. Bocsánat, nem tudtam, ne haragudj. Hallod? Gyere, úgy sincs semmi dolgom. Haver, bocs a múltkor én, hogy súly rád felvettem. Nem tudtam, hogy nem dohányzó kocsma ez. Ez? Nem hallottad az új törvényt? Az összes hely nem dohányzó. Nem sokára már csak ilyen kijelölt kis bizbasz helyeken lehet árulni. Kíváncsi leszek, hogy hányszor fogják kirámolni azokat a kis szutykokat. Nem ide valós vagy, ugye? Hát ja, már ez a hely se régi. Pang az üzlet, az egész ország. És hétvégente térnek be az emberek. Napközben egy-két öreg becsaszog a napi szíverősítőre meg fröccsre. Nem akarok mesélni, nehogy félreért, semmi bajom van napközben iszogatással.
Figyelj már ide. Nem akarok tolakodó lenni, de te ültél már, ugye? Ez ennyire nyilvánvaló? Csak amennyire mindenkinek, aki ült más itten. Szóval? Aha. 4 év rablásért. De akkor még kis suhanc voltam. Aztán jött az asszony, és megjavultam. Márhogy. És te? Már a szabad érdeklődnöm. A látokozó üttes vezetés. Nem én voltam a hibás. A kamionos oldalba kapott minket szabálytalanul közlekedve. Csak előző nap legénybücse volt haveromnak. Piáltunk reggelig. A véremben pont annyi alkoholt találtak, hogy ülnöm kellett miatt. Megúsztam könnyebb sérülésekkel. A barátaim... Ők... Hé, hallod? Vigyál még egyet, a vendégem vagy. Mi a legszarabb az egészben? Leülöd a büntetésed, kijössz, de már meg vagy bélyegezve. Minden megváltozik körülötted. Család, barátok. Csak te maradsz, aki voltál. Nem tudnak ezek szart se. Mindenki álszent faszöcsém. A barát is csak addig marad barát, amíg pénz van a zsebedbe. A nő meg amíg melegen van tartva a hátsója. Németh Géza. T2469. A haveroknak gecus. Nagy Attila. R4113. Alias Atesz. Szia! Mit akarsz itt? Tudod, hogy apám ki akart, ha itt talál. Csak a gyerekekhez jöttem. Megint ittál? Nem ittam. Apuék bármelyik pillanatban itt lehetnek, és én nem akarok balhét, mint a múltkor. Nem azért jöttem. Csak látni szeretném Zsuzsikát és a picit. A picit most fektettem le aludni. Zsu meg beteg, szóval... Mit hoztál nekem? Hát csak ezért jöttél ide. Boldog születésnapot, kicsi.
Mit mondunk, Zsú? Köszönöm. Apu, mikor lesz hozzánk lakni? Zsuzsika, ezt már megbeszéltük. Nem sokára látjuk egymást, kicsim. De most apunak sok dolga van, de ígérem, hogy hamarosan együtt leszünk. Mindig ezt mondod. Jó van, picim. Most már megyünk belefeküdni. Köszönj el a papától. Nem vagyok álmoska. Zsuzsika? Nem. Kincsem, hallgass anyura, jó? Holnap iskola van, tudod? Utálom az iskolát. Apja, lánya. Kincsem, ha lefekszel, akkor ígérem, holnap jövök, jó? Megígéred? Megígérem. Akkor jó. Szia! A múlt havi gyerektartás még nem jött meg. Rajta vagyok az ügyön. Jó, legyen így, mert a szüleim nyugdíján kicsit nehéz felnevelni 2 gyereket. Meg lesz a pénz, csak bíz bennem, jó? Ó, mondja ezt az, aki egyik éjjel elköszön, aztán a börtönben kell látogatnom. Ezt már 100-szor áttárgyaltuk. Igen, de egyszer sem tanultál belőle. Amióta kijöttél a börtönből, folyton alkoholizálsz. Tudod, és hogy minden pénzed az italra költöd. Tudod, hogy ez nem így van. Hogy nekem a gyerekeink az első. Ó, én tudom a legjobban. Magamra hagyni egy 5 éves kislánnyal terhesen. Szerinted ez felelősségteljes? Ez? Azt hiszed, nekem könnyű? Egyedül kellett szembenéznem azzal a tényel, hogy 2 barátom halt meg abban a kurva kocsiban. És hogy egy fiatal lány. Azóta is komában fekszik miattam. Tudod, te mind mentem keresztül a börtönévek alatt? Hogy nem láthatom azokat, akiket a legjobban szeretek. Bár csak sose ültél volna bent az autón. És menj, kész. Látvács a templomból kijöhet. Ami elrendezetlen dolog Istennek. Valami olyasmi. Ezt nem mond? Hiszem. Hát ide figyelj! Egész életemben nem voltam vallásos. Szüleim intézetbe raktak 8 évesen. Azóta se láttam őket. Közel 20 évet kellett várnom, hogy igazi családom lehessen. Még 3 év után elvesztettem a baleset miatt. Aznap éjjel 2 barátom meghalt, és egy fiatal lány azóta is kómában van. Az asszony várandósan elköltözött falura az őseihez, a nagyobbik lányommal, akit alig láttam. A házat, amit 2 kezemben építettem fel, el kellett adni áron alul, hogy ki legyen fizetve az a kártérítés az áldozatok családjának. És hogy az asszony küldje nekem a csomagot havonta, amivel túlélhetem a bőribe. Mert ha kijöttem, munkásszállón bérlek egy lakosztályt napi 3000 forintért. Fix melóm nincs. És ki is alkalmazna jelenleg egy ex-fegyencet, mikor a rendes embernek sem jut munka. Szóval a kérdésedre válaszolva, hogy hiszek-e Istenben? Sosem hittem. De lehet ideje lenne? Oké. És ebben a helyzetben segíteni nem tudok. De tanácsolni valamit, igen. Most akkor úgy dönteni, hogy megkeresed Istent. De az imáit nem hallgatnak meg. Hagyd a Bibliát. Próbáld ki ezt. A közeljövőben fog csak megjelenni a piacon.
de ismerem a szerzőt kapcsolatok által, szóval. Egészségedre, 4113. Na, nem volt, hogy ennyire erős volt. Atesz, szóval vagy? Atesz! Bocs. Kék szokott létszik. Barna van. Kék multid van. Aha. Akkor abból egyet létszik. Kocsmában nincs dohányzás. Az mindig elfelejtem. Mindig mikor hazamegyek Franciából, azt hiszem, itt még jó világ van. Aztán elszem. Mit csinálsz kint? Sofőrködöm erre-arra. Most azért jöttem haza, mert hazahoztam egy srácot Franciából. Nem bírtam melót, vagy mi? Á nem, csak Csórinak a húga kómában volt Győrben évek óta. Ez tegnap hajnalban halt meg. Ja, autóbalesetet szenvedtek, amiben egy fiatal pár is szörnyet halt. Ja, szóval a srác elég rossz pacban van, így légiós létre is. Légiós. Na jó van, megyek is. Többiek amúgy is várnak rám a kocsiba. Csövelni átjuk meg. Köszi, hello! Ciao. Hallani kellett volna, hogy kattant az óra mutatója, szinte fájt. Elővettem, majd fellapoztam az éjszakát.
Halló, igen? Igen, én vagyok. Enyém az állás? Fú, hát ez fantasztikus, ezt nem mondja komolyan. Fú, hát ez életmentő volt. Jó, hát akkor ma hétfőn találkozunk. Még egyszer köszönöm. Visszahal! Szia Júli, én vagy... Csak azért hívlak, hogy ma elmondjam neked, hogy hétfőn kezdek az új munkahelyemben, és jövő hónaptól már tudom fizetni a gyerektartást. Kicsim, tudom, hogy elszúrtam a dolgot, de rendben rakom, ígérem. Értetek, bármire képes vagyok. Leteszem az italt is, és minden úgy lesz, mint régen. Csak adj egy kicsi időt. Szeretlek. Szia! Attila! Én vagyok a Zsolti ember! Szám Zsolti, mi a helyzet? Amiatt elmentem a cégtől, nem láttalak. Ott vagy még náluk? Gyere, ígyunk meg egy-két sört, az dumálunk. Zsolti, nem. Ugyan már, haver. Csak van egy kis időd. Nem, Zsolti, sietek, nem lehet. A régi cimbola meghívását ne utasíts már vissza. Megsértesz ám, te manusz! Vigyázzatok gyerekek, mert kint kurva hideg van! már, gyere már vissza. Sörre. Na. Oda megyek.
Az lesz, jó le. Nem. Az a vigyelek? Nem, megyek én azon magam. Biztos? Menjünk meg. Jó. Vigyázz magadra. Jöjjünk már. Gyere. Szia Attila. Szia. Hogy vagy? Meg vagyok, köszi. Jó tudni. Én annyira sajnálom, ami történt Nikivel. Mármint, hogy meghalt? Én annyira sajnálom. Tudom. A temetés hétfőn lesz, ha gondolod akkor. Mindenképp. Rendben. Fogd ezt, Attila. Ez Nikié volt, nagyon szerette. Mindig mondta neki, hogy minek ez a szar, úgyse védi meg semmitől, de ő bizonygatta, hogy igen. Azt szeretném, hogy ez a tiéd legyen. Hogy viseld bármerre is jársz. Ígérd meg, Attila. Ígérd meg! Isten veled.